So Szimpla is called a ruin pub because people named it that. It's a ruiny building and there are pubs in it. Szimpla is about hosting events, hosting art, hosting civil movements, and also to have a good time in the evening. It's a very active nightlife place. We don't have a Wikipedia definition of what a ruin bar is because it can be many different things. Szimpla is more about achieving cultural and social change through our artistic and civil approach of things. Én kimondottan kerékpáradományozással és a hozzá kapcsolódó felszerelésekkel, ruházatokkal foglalkozok általában, meg kiegészítőkkel. Tehát a Szimplával való együttműködésnek az alapja az, hogy erkölcsileg támogatnak engem, tehát hogy maga emellé, az ügy mellé álltak. Fontos természetesen az is, hogy kapok tőlük egy helységet, ráadásul Budapestnek a szívében. Én is adok valamit, a kerékpárkölcsönzőt üzemeltetem, a kölcsönzős bringákat tartom életben. It was popular from the first second, but the biggest success was brought probably by this Lonely Planet survey in 2011, where Szimpla Kert was named as the third best bar in the world. That's the time when the ruin bar started to be very interesting for foreigners. And Szimpla Kert was the first one that was like very iconic. The Party District, or the Jewish District, or Elizabeth Town, or Erzsébetváros, or it has many names. And the name is also important how we call it. Everyone calls it differently, it depends on what they want to use it for. Pest régi zsidó negyedében vagyunk. Budapesten egyik legrégibb rész a 19. század elején épült ki, a nagy árvíz, ami 1838-ban volt, azután is annyira jelentős és jó épületeket építettek, annak a kornak megfelelően klasszicista épületeket, hogy ma is még nagyon erősen meghatározza a negyedet. A másik korszak a historizáló korszak, és a harmadik meg a Art Nouveau, a szecesszió. És aztán jöttek az új korszak, a háború utáni korszak, ami nagyon sok rosszat tett a negyeddel. Több új épület épült. Hát ez 2002-ben lett a világörökség része a negyed, zsidó negyed néven. Tehát az azt jelenti, hogy szinte mindent meg kell őrizni. De akkor elindult egy bontási hullám, tehát teljesen abszurd módon pont a védelemmel párhuzamosan indult el a negyed ingatlanjainak a kiárusítása, ami erős korrupcióval is párosult. I know that this building is around 100 years old, and it was built for a stove factory. Szimpla Kert épülete nagyon érdekes. Ez egy egyemeletes, U-alakú korai épület volt, gyönyörű lépcsőház. And it functioned until the Second World War, when part of the 7th district was closed as the Ghetto of Budapest. After the war, this building was empty, and some apartments were reopened in the 70s, but in the 90s everyone left, and it was also left empty, owned by the municipality, and then through the privatizing processes in Hungary, this building was also sold. 2004 után az a ház is műemléklet, ami azt jelenti, hogy tényleg bontási tilalom, és akkor, amikor pont ezeket a korai házakat, az alacsony házakat adták el befektetőknek, hogy le lehet majd bontani, és akkor be lehet építeni sokkal magasabb házakkal, de a lakók kiköltöztetésével járt, ami egy nagyon durva dolog mindenütt, de itt egy zsidó negyedben még durvább, és hát az épületek pusztulásával. És akkor egy idő után mi az Óvás Egyesület az UNESCO-hoz fordult, hogy milyen folyamatok indultak el, mint értéket kéne megőrizni, szóval nem csak a zsidó negyed, a építészet, a beépítés jellege, de ez is az emlékezés, ugye az nagyon fontos ebben a negyedben a gettó miatt. And if you go back before communism, this area was like a very lively, full of cafes, full of bars which offered nightlife. From the 90s, especially from the 2000s, this area is gaining back its original purpose. It is an entertainment district. Akkor tulajdonképpen a Király utcában alig volt valami, ami nyitva volt, tehát zárt üzletekkel volt tele, egyáltalán nem volt élet.
Úgyhogy amikor az első romkocsmák megnyíltak, a Szimpla meg a Szóda, akkor nagyon boldogok voltunk. When Szimpla started, after that, some other people also took the concept and made ruin bars. Tulajdonképpen azokban a házakba tudtak beköltözni, amit időközben mi fellépésünkre és az UNESCO közbelépésére bár eladtak befektetőknek avval, hogy le lehet majd bontani, de nem lehetett lebontani. Tehát akkor sajnos már ezek a lakóházak ki voltak ürítve, nem volt benne lakó. És akkor mi ezt úgy fogtuk föl, hogy a fiatalok felfedezték a negyedet, tehát sem eszünkbe nem jutott volna buli negyednek nevezni, vagy akarni, hanem hogy felfedezték ezeket az udvarokat és kerteket. It's a beautiful building in every detail, I think. So in every corner you see a different setting. You don't really see through at the first time, so you can get lost in it. After 15 years, it's mostly designed by the people who visited the place. What we put in is mostly recycled material, mostly old furniture given a new function. It's really about non-conceptual concept, I think. The whole place is a statement about sustainability because we are reusing a building for a completely different purpose. It's also protecting what we already have, showing it in its originality, but giving it a function that lets people perceive other things from the building too. Nagyon sok vita folyik az óváson belül is, nem ugyanazt gondoljuk, hogy mit jelent ez a romkocsma kultusz. Ugye a szociológus másképp látja, mint az építész. Én csak azt tudom mondani, hogy azok az épületek, ahol nincs romkocsma, mert olyan is van, azok elképesztő módon leromlottak. Azok az épületek, ahol romkocsma nyíl, ott ugye megjavították a tetőt, nem ázik be. A romos jellege az megmaradt, tehát az sajnos, vagy pont ez a vonzereje, de ez megmaradt, de nem romlik tovább az állapota. Szociálisan meg egy nagyon nehéz dolog, de nem azért, mert néhány romkocsma van, hanem hogy tömegessé vált. Az viszont nagyon rontja az itt élő embereknek az életminőségét, és az, hogy valaki nem tud éjszaka aludni, az egy rettenetesen nehéz dolog. And we are very open to communication. We want to keep a very good relationship with the neighborhood. We are actively contributing to the cleanness of the area and also the noise level of the area. So our job is also to give back to the people the respect and the awareness that they are also part of this district. Sokan próbálnak elmenni, ez is nagyon rossz dolog, tehát erre kényszerülnek. There are, I think, more than 2,000 apartments given out on Airbnb only in this district. In Budapest, there's more than 10,000. Csak Airbnb-sek laknak már kb. Innen az emberek szinte majdnem mindenki elköltözik. De hát ez a Szimplának van talán a legkevesebb köze. Tehát azért ezt valahogy biztos lehetne szabályozni.